Na szevasztok srácok, én Norbi vagyok, és ez most ünnepelt Stumble Guys-os videó lesz, mert nekem ez az első videóm, és akkor nézzük egy plácsot. Ezt még simán beadom, ott nem merem. Jó, itt már talán sikerül. És a bot meglök. Akkor kivágom is. Szóval srácok, itt vagyunk az új menetben, mert a rákos bot meglökött, igen. Akkor, ugye hát, itt nem merem bevállalni. És nekem happy mode volt a Stumble Guys-on, ha valaki kérdezni, hogy van nekem meg ennyi speciál. Úgyhogy, ja, most akkor, mi? Ez a lag? Mi? Ez nagyon laggolt. Jó. Egy középről meg is van. De mi ez? Ez nagyon bagos. Jó. Srácok, még egyszer megpróbálom azt vége a videónak, de... Na srácok, itt vagyunk az utolsó próbálkozásban. Most ezzel a skinnel jöttem. És akkor ti is módoljátok le, hogy ne kelljen szenvednetek. Úristen, na jó, nem lehet így vége. Nem. Ha már tetszik amúgy a videó, akkor iratkozzatok fel, léci. Akkor jövök ezzel, mert ez nagyon vékony skin. Jó, ez a footstep, és akkor igen. Jó, srácok. Itt is vagyunk, szóval az nem ér, tudjátok, az még csak egy bemelegítő utolsó kör volt, tudjátok. Na most lesz az igazi, most mondtam. Srácok, beadom itt. Bárcsak kreator lennék. Jó, azt nem tudom hogyan, de valahogy sikerült megcsináljam. Itt is, srácok, majd itt a nevem Norbi ETB, mindegyik nagybetű, úgyhogy jelöljetek majd be, hogyha akartok. Úgyhogy a bot miatt megdöglöttem. A bot rohadjon meg. Jó, srácok, akkor egy kicsit lekicsinyítem szerintem ezeket a botokat. Egy ilyen 6-osra. És akkor még skint váltok, aztán megyek is a legutolsó kör. Itt vagyunk a legutolsó körben, most már tényleg. És akkor beadok egy 5 darab kácsot, mert a Norbi az 5 darab név betűből áll. Jó. És a goat skint hoztam, mert hát goat. Anyád! Hát jó van, srácok. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljatok, iratkozzatok fel, és nagyon megköszönöm, hogyha a 100 000 feliratkozó meg lesz, és akkor a YouTube díjam is meg lesz. Így fogok örülni, mint ő. Mateo. Nem tudom miért ez lett a neve, de srácok, légy tényleg iratkozzatok fel. Hogyha kell még ilyen videó, akkor írjátok kommentbe. Majd én megnézem még egy utolsó pörgetés. Gyorsan, mert úgyse pörgettem. És... hát, rár, Bigfoot. És még itt van egy ingyenes dobozom, azt is megnézzük. Anyád! A dobozból ilyet kapok. A dobozból. Jó, ez egy nagyon nagy luck. Szóval srácok, ha tetszett, iratkozzatok fel. És akkor tényleg itt a nevem, hogyha valaki tudni akarja. Százgemem nincs, de ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, és lájkoljatok, és jelöljetek be, akkor szia!
Sziasztok! Sziasztok, sziasztok!